Jób könyve, harmadik rész. Jób panasza. Végül aztán megnyitotta Jób a száját, és megátkozta születése napját. Megszólalt Jób, és ezt mondta. Vesszen el a nap, amelyen születtem, az éjszaka, amely tudta, hogy fiú fogant. Legyen sötét az a nap, ne törődjék vele Isten odafönt, ne ragyogjon rajta napsugár. Sötétség és homály vegye birtokába, felhő lakjon rajta, Nappali sötétség tegye rémisztővé. Ragadja el vak sötétség azt az éjszakát, ne kerüljen az év napjai közé, ne számítsák bele a hónapok számába. Legyen az az éjszaka meddő, ne hallatszon akkor örömújongás. Hozzanak rá rontást, akik meg tudnak átkozni egy napot, és képesek felingerelni a leviatánt. Sötétüljenek el alkonyatán a csillagok, Hiába várjon világosságra, ne lássa meg a hajnal sugarait, mert nem zárta be anyám méhének ajtaját, és nem rejtette szemem elől a nyomorúságot. Miért nem haltam meg, mikor megszülettem? Miért nem múltam ki, mikor anyám méhéből kijöttem? Miért is vettek ölbe és emlőkre, hogy szopjak? Akkor most feküdnék, és élvezném a békét aludhatnék, és nyugalmam volna a föld királyaival és tanácsosaival, kik kőhalmokat építettek maguknak, vagy a fejedelmekkel, akik aranyat gyűjtöttek, és ezüsttel töltötték meg házaikat. Vagy miért nem ástak el, mint az elvetélt gyermeket, mint azt a csecsemőt, aki nem jöhetett élve a világra? Ott megszűnik a bűnösök nyugtalansága, megnyugszanak, akiknek erejük ellankadt. A foglyok ott minnyáján nyugalmat találnak, nem hallják többé a hajcsárok hangját. Egyforma ott nagy és kicsiny, a rabszolga is megszabadul urától. Miért is ad a nyomorultnak világosságot, és életet annak, aki megkeseredett, akik várják a halál, de hiába, pedig jobban keresik, mint a rejtett kincset, akik örülnének és úgy újonganának, ha megtalálnák végre a sírt, az útvesztőbe jutott embernek, aki elől Isten elzárt minden utat. Mert mielőtt eszem, sóhajtozom, kitör belőlem az ordítás, mint a vízfolyás, mert amitől leginkább rettegtem, az szakadt rám, és amitől féltem, azért utol engem. Nem lelek pihenést, se csendességet, még meg sem nyugodhattam, és újra rám tör a remegés.